Szokások. Sajátos biológiai folyamat, mely könnyen fogható a természeti és genetikai adottságokra, saját lustaságunk helyett. Az emberek szokásai és ahhoz való ragaszkodásuk egészen széles spektrumon mozog. Kedvenc zoknik, ezerszer hordott felsők, gyermekkori félfülű mackók és természetesen az irodai bögrék, kéményseprők, fekete macskák, jobb és ballábbal felkelések, szerencseszámok, amiket sohasem húznak ki, és mesebeli mennyiségekhez kapcsolódó felsorolások. Így történhet, hogy gyakran magyarázunk számokkal érzéseket és életigazságokat. Tulajdonítunk nekik érinthetetlenséget, megváltoztathatatlan státuszt. Az iskolában mindenki hogy fél az egyes számtól, nem igaz. Az ötösről mindenkinek a szerencse jut eszébe, és mindenben 3 igazságot keres. És ilyen a 7-es is. Kiskorában mindenki pontosan tudta már, hogy a 7-et 7 határon is túl a 7 fejű sárkány, az 1 tenyér, vagyis az azon lévő 5 ujj, meg másik kézen még 2. Hogyha elkövetett egy kis bűnt, nem baj, úgyis van összesen 7, és a messze az legalább 7 mérföld, mert az óriások is annyit tudnak lépni. Ennyi 7-essel a mesékben nem is csoda, hogy komoly anatómiai kutatók megállapították, hogy az embertestének aránya a fejéhez 1 a 7-hez. Ezért aztán Hófehérke pont egymagas is lehetett volna a 7 törpével. A középiskolában a sárkányok helyett inkább már a 7. óra vége bírt varázserővel, az egyetemen pedig minden igazi buli után a 7 alvás megbabonázó ereje tud tömegeket teljesen magával ragadni. Persze idősödve a 7-es számot már teljesen más dolgokban láthatjuk meg a hétköznapokban. Például a munkába rohanva szembe jön egy teli 7-es busz, ami ha kellően közel ér hozzánk, minden korábbi 7-es tiszteletünk más irányt vesz. De ha a buszt megúsztuk, és az egyébként 7 szűk esztendőt is túléltük, egy picit talán megnyugodhatunk. A szokásaink és a számok gyanús együttmozgása mégsem annyira szerencsétlen, sőt elkerülhető, és a göncölszekér 7 csillaga, a szivárvány mind a 7 színében ragyoghat ránk. Gondolhatjuk azt néha, hogy ezt a 7-et nem élem túl, de az esetek többségében összejön, és a mágikus 7-es problémákat egyszerűbb megoldani, hinnénk, mert nem egy 7 pecsétes titok. A 7 fejű sárkány legyőzéséhez is elég egy legfiatalabb királyfi, vagy csak egy 8. fej, süsű, hogy ne kelljen komolyan vennünk. Babonáink és a 7-es szám kombinációját már csak egy dologgal lehet tetézni, az öregedéssel. Az öregedés 7 jele legalább olyan ijesztőnek hathat, mint a 7 vezér kardja, vagy a cápák párhuzamos 7 fogsora, a pokol 7 kapuja, és semmiképpen sem úgy, mint a 7. mennyország. Ám ez a 7 jel sem olyan szörnyű, csak kicsit másképp kell gondoljunk rá, sőt, ha úgy tekintünk rá, hogy egy-egy 7-essel az öregedés megszüntethető, rögtön szebb a világ. Van rá módszer, hogy ráncaink kisimuljanak, mint minden 7 alvó arca, ha 7-kor fekszik és 1 hétig pihen. Bőrünk hidratálódhat, mint a 7 tengerkincse, ha már rég a víz alatt van. Arcunk finoman kifeszül, mint a 7-es BMW az M7-esen a Balaton felé. A pórusok is összép húzódnak, például a 7 fogás hatására, amiből már a 3. után mindenki összerezzen. A szervezetünk káros szabadgyökeit pedig Nagy Laci 7 méteresei bármikor kiüthetik. A bőr eltérő tónusait a 7 szolmizációs hang megfelelő hangtónuson énekelve harmóniába kerül. Az egyenletlen bőrfelszínről pedig a legendás 7 szamuráj pengéje úgy hámlasztja le az elhalt bőrsejteket, hogy azt a 7 görög bölcs sem tudná alaposabban filozófiai érvekkel lebontani. Tehát ha az öregedés 7 jelét eltüntethetnénk, a megoldás semmiképp sem tükrünk összetörése és további 7 év balszerencse. Inkább bízzuk ezt az Alley Total Effects-re.